Erdővidéki Televízió nevében szeretettel üdvözöljük Gyerő Barna Alpárt, Ürmös község polgármesterét, és első sorban szeretnénk egy rövid bemutatkozást hallani. Nekünk Erdővidék nagyon közel áll a szívünkhöz, mert nagyon sokan jöttek onnan Erdővidékről ide Ürmösre, innen is mentek. Az én generációmnak a nagy része ott született Baróton. Mint mondtam, Gyerő Barna Alpár nevem, 1977. szeptember 11-én születtem Baróton, persze. Igen? Baróton születtünk. Szüleim Gyerő István, Pityu és Gyerő Anna, édesapám nagyon hosszú időt iskolaigazgató volt itt Ürmösön, édesanyám pedig óvónő. Én az általános iskolát 8. osztályig itt végeztem Ürmösön, aztán majd elkerültem a Maros megyei Görgénybe, ahol az erdészeti liceumot elvégeztem, és azután az erdészeti technikumot csak ott Görgényben végeztem. Aztán Ürmösön az Ürmösi általános iskolában voltam ilyen szuplinitor, akkor nagyon kevés tanár volt, pontosan az a periódus volt, mikor nem voltak tanárok, és besegítettünk mi az ilyen képzettebb emberek. Egy évet talán annyit dolgoztam az általános iskolában, mint tanár. Aztán a magyarósokhoz mentem és erdészkedtem. 20 évet voltam erdész Ürmösön, aztán majd Ágostonfalván, és végeztem Apácán. Igen. Ez azért történt, mert nagyon sok változás volt az erdészetnél, magányerdészet, állami erdészet, és az erdők változtak, ezért kellett elvándorolni néha-néha. Aztán majd 2020-tól polgármester vagyok, ennek a szép falunak a polgármester vagyok, Ürmösnek. És nem csak magam és családom, mert ez egy büszkeség, hiába mondjuk, hogy nem, mert ez egy büszkeség, hogy egy falu élén legyél és végezed a dolgodat a falu élén, de az egész közösség is, mert elvégre nekik dolgozunk. Nem csak családunknak, a családunk az első, mert ez, aki azt mondja, hogy nem a családja az első, az vagy meggondolatlan, vagy hazudik, és azután a közösség, de mi épp így dolgozunk. Családom is itt él a közösségben. Testvérem, édesapám, édesanyám, mindenki itt él a közösségben. Az elmúlt 4 év alatti ciklusban milyen megvalósításokat mondhat magáénak, amelyeknek természetesen ön volt a szellemi szerzője? Igen, mint mondom, hogy a legfontosabb számomra, ami az elmúlt 3 év és egy pár hónap alatt történt, az, hogy a faluban csend volt. Most pontosan egy olyan periódusban vagyunk, amikor kezdődik ismét ez az úgymond háború, ez a választás előtti háború. Igen. Na, ez mindig felbolygassa az egész Ürmösnek a népét, mindenféle nemzetiséget hozzáértve, hiszen Ürmösben három nemzetiség lakik, román, roma és magyar, és nem könnyű, hogy egy ilyen közösségben élünk, mert mi meg kell mutassuk a respektet a más nemzetiség ellen, és nem tudunk nagyot se nem magyarkodni, mi, mint magyarok, a románok se tudnak nagyot románkodni, a romák se tudnak nagyot, azért, mert mi barátok vagyunk, és nem akarjuk megsérteni egymást. Nagyon szép. Úgy kell viselkedjünk, hogy ne sértsük meg a más nemzetiséget, még akkor is, hogy néha érezzük, hogy no, mert minden nemzetiségnek megvan az érzése és hogy hívják, de mi így kell viselkedjünk, hogy ne sértsük meg a barátainkat, aki más nemzetiségű, vagy a rokonunkat, aki tényleg más nemzetiségű. Igen, tisztelettel, erről hallottam, hogy Ürmösre jellemző az, hogy kölcsönösen tiszteletben tartják egymást. Nagyon tiszteljük egymást, és etnikai jogait. Nagy hangsúlyt fektetünk erre, minden költségvetésünkben benne van, hogy mind a 3 nemzetiségének a nemzeti ünnepét megtartjuk, áldozunk pénzt, áldozunk időt, áldozunk, az iskolásoktól kérünk műsorokat minden nemzetiség megtartására. Úgy a március 15-én, mint december 1-én, vagy
a roma közösségnek április 8-án van a nemzeti ünnepje, mind a háromra egyaránt pénzileg is segítséget nyújt az önkormányzat. És odaállunk, tiszteljük és becsüljük egymást, mert ez a legfontosabb. Ami pedig a fizikai megvalósításokról beszélünk, hát elég sok projektünk volt az elmúlt 3 évben. Kezdhetném az elsővel a szegény réteg bejelentkezés a közösségben. Ezt örököltük úgymond a más mandátumból, mi fejeztük be. Ez egy nagyon komplex és hatalmas projekt volt, amelyik egy ilyen úgymond grupcinta, ezt magyarul nem tudom elmondani, 500 főről szólt, 500 szegény emberről, akit iskoláztattunk, meg volt ez a második esély, ez a Sanszátó, amelyik volt 50 embert, ebből munkába küldtünk, alkalmaztunk 50 embert a projekt által. Aztán a szegény embereknek felújítottunk 40 házat felújítottunk, akik a szegényeknek. Adtunk cserepet, adtunk termopán ajtótablakot, mosógépet, aragázt, televíziót, szóval nagyon-nagyon nagy projekt és szép projekt volt. Igaz, mi csak bevégeztük a múlt mandátumból örököltük, de ez tényleg egy hatalmas megvalósítás volt az embereknek, a szegény embereknek. És tényleg segítséget nyújtottunk nekik, amit ők meg is köszöntek, és nyilván tiszteletben is tartsák, hogy ezeket meg tudtuk valósítani. Nem volt könnyű, még éppen elmaradtunk ebből a projektből, hogy 40 házat hozzá kell kössük az elektromos villamosághoz, csak az a probléma, hogy az elektrika az egy erősen nehézkes cég, amelyikkel erősen nehezen tudok én dolgozni, mert nem értem meg őket, hogy miért kell ennyit kötölőzni, mikor minden tiszta, és ők úgy szeretik. Nos, ezért éppen egy kicsit hogy hívják, késésben vagyunk ezzel, de biztosan el fogjuk végezni ezt a vonalat is, amelyik... Hát akkor ezt majd a megvalósításoknál is el fogja mondani. Igen. Hát ez már félig meddig meg van valósulva már. Vannak ilyen dobozok, amit letesznek, ez most már kint lesz a villanyoszlopokra vannak téve, és onnan kötik ezt, nem mind ezelőtt, hogy beviszik a házba, nem kint. Azok a dobozok már megvannak, most már kelljen az elektrika is, behelyezze azokat az órákat, amiknek mi mondjuk villanyóra, azokat, és aztán tényleg a kötés van. 2-3 hétnek ahogy hívják, a problémája csak, és azután megoldódik. Következő? Szociális központot nyitottunk, amelyben egy orvosnő van napi, vagy heti 20 órával, amely be van ruházva ilyen fitness elemekkel, biciklivel, szaladópaddal, és mivel nagyon sok szegény ember lakik Ürmösben, mint mondtam, 500 volt a grupcinta, én akartam, hogy egy ilyen mosóda félelit is csinálni. Na, és ezért vettünk egy ipari mosógépet és egy ipari szárítógépet, akinek otthon nincsen lehetősége, hogy megmossa a ruháit, amely nagyon sok gyermek van és nincsen vízellátás bent a házban, mert mindenkinek be van vezetve a víz, csak nem mindenkinek a házban. Nagyon, egy olyan 30-40 családnak csak az udvarra van bevezetve a víz. Ottan van egy csap, nincsen bent mosógép, még nincs. Én azt mondtam, hogy szerezünk egy ilyen mosógépet, mert nagyon fontos, hogy a gyerekek, amikor mennek iskolába, menjenek tiszta ruhába, és használjuk ezt a mosógépet, hogy az emberek tudják megmosni a ruhájukat. A szegény ember. Igen. Ez a szociális központról. Van egy nagyon-nagyon szép óvodánk. Nagyon-nagyon ügyes óvonőkkel, akiknek gratulálok, és teljes tiszteletem felük. Hallottuk hírét. Igen, egy mindenféle belőle, szóval tábla, intelligens tábla, laptop, minden, nagyon modern. Volt tényleg egy barátom Angliából, és van egy kicsi gyermeke neki. Bevittem őket és megmutattam, azt mondták, hogy ilyen még Angliában sincsen. Igazán nagyon modern óvoda, játszótérrel, minden, amiket benti, WC normális, mint minden. Csak ahol 150 gyerek, itt 150 gyerek tanul,
és volt egy olyan érdekes sztori, amit nem tudom, hogy elmondom már, innen kell kiinduljunk, hogy lássuk meg, hogy milyen a közösség. Jött egy kicsi gyermek, és akart menni a WC-re. És mondta az óvónőnek, hogy nem akar menni a WC-re. Bevitte az óvónő, és betette oda abba a fülkébe, ami létezik ott. Na nem tudta, hogy mit kell csinálni. Nekik nincsen otthon ilyesmi. Ez a gond nálunk, hogy a közösség szegény. Innen kell induljunk, meg kell értsük ezt, hogy mi kell tanítsuk ezeket az embereket még arra is, hogy használják a WC-t. Szóval itt állunk, és innen kell induljunk, ezért kell nagy hangsúlyt fektessünk az óvodára és az iskolára és a tanítókra, mert innen indul az egész. Nagy elvárásaink vannak, és hamar, mert emberek vagyunk, mi szeressük, hogy na máma megtörténik, hónap már legyen jó is. A tanügyben nem így megy, ott el kell tenni 20 év, 30 év, hogy valami látszódjon abból, hogy tényleg valaki dolgozott annak az idején, és jól megcsinálta a dolgát. Tisztelet és becsület a tanárainkkal szemben is, mert van egy tanulunk, egy 10. osztályos Szentgyörgyön, a Székely Mikó kollégiumban van, színtízessel végezett úgy 10-ében, és ez a tanároknak a művet. Tanároknak és a szülőknek persze. Következő? Igen, hát van ez az utcai beruházás, ez a Penerere C10-es, úgy mondva neki, itten vásároltunk, biztosan láttam, amikor bejöttünk, hogy vannak azok a radárpanuk, hogy mutassák, hogy mennyi a sebesség. Na, itt mivel felújítottuk a megyei utat, és most elég jó út lett és igyenes, a sofőrök egyesek nagyon szeretik taposni azt a hogy hívják, amit nem kellene. Na, feltettük ezeket a radárokat azért, mert tudtuk, hogy látván azt, hogy te én 80-nal megy a falu között, vagy 90-nel, vagy talán 70-nel, akkor egy kicsit visszaveszi azt a gázpedálról a lámpát. Akkor vannak ezek a panóri informatív, amelyekre kiírjuk minden, mikor például karácsony, boldog karácsony, vagy ilyen-olyan logókat, hogy tényleg az emberek lássák, hogy igenis gondolunk rájuk, és tiszteljük őket. Mert mikor hozzászólsz, azokkal tudunk hozzászólni az embereket, mert minden nap nem találkozunk mindenkivel. Kicsike a helység, de úgyis mi itt az emberek, otthon mindenki a háza környékén nem nagyon találkozunk, és ezekkel a panókkal tényleg azt tudjuk mutatni, hogy igenis mi gondolunk rá, és itt vagyunk. Értig dolgozunk, mert igazán értig dolgozunk a közösségén. Hát akkor itt ennek a helye, hogy feltegyem azt a kérdést, hogy akkor úgy látom, hogy kölcsönös bizalom a polgármesteri hivatal és a lakosság között, vagy a lakosság és polgármesteri hivatal között. Viceversa, ez így van. A polgármesteri hivatal és a lakosság között és a lakosság a polgármesteri hivatal szemben, mert ez így kell legyen, mert ez a normális. Ebben a beruházásban még van 3 busz megállunk, amelyik azzal is tudunk egy kicsit büszkélkedni, mert úgy lett Brassó megyében biztos nincsen, Kovászna megyében meg ennyi sem. Légkondicionálással vannak ellátva, wifi-vel, minden tényleg. Nagyon modern, hogy hívják, buszmegállók. Most már buszjárattal járnak nagy részt az emberek, a vonat, pedig van vonatjárás is, inkább a busz jobb nekik, mert azt használják. Egy drónt vettünk, hogy hívják, ezzel a C10-es, a Penerere projekttel, amelyik az is elég jó, egy olyan 17 000 eurós drón, amelyik termonézéssel van ellátva, és néha ki tudjuk használni már ilyen tüzek alkalmával, amikor a réten meggyújtsák az emberek a tüzet, nagyon hamar oda tudunk jutni a drónnal, vagy talán csordakor elveszik tavasszal, vagy egy állat, meg tudjuk keresni őt, szóval felhasználjuk azt is. Nem igazából ebből a célból út véve, de mi felhasználjuk ezt is. Igen. Erre a célra. Ami nekünk kell, arra használjuk, ami nekünk alakulság. Persze. Mikor ide kerültem 2020-ban, 2021-ben, a legelső dolog az volt, hogy az utcai világítást mind átalakítottam az egészet ilyen LED lámpára, az, hogy a fogyasztást csökkentsük. Ez sikerült, és van is egy, hogy hívják, egy számítás, ahol egy olyan 25%-kal
kevesebbet fogyasztottunk, mint hogyha a régi hagyományos lámpákat használtunk volna. Ez is egy már megvalósított dolog. Akkor ami most van már, meg van nyárva a projekt és már dolgozunk is rajta, ez is egy nagyon szép projekt. Nem a miénk a néptanácsi, de nagyon sokat segítettünk az iskolának. Ez az iskolai projekt, ez olyan reducere abandonul iskolar, hogy ne hagyják el az iskolát időnap előtt a fiatalok, a gyerekek. Igen. Na, itt ebben rendeznek kirándulásokat, ételt kapnak minden héten, 3-szor talán meleg ételt, az 5-től 8 osztályig levő diákok, könyveket, táskákat, fotball, agyvilágot rendezünk, rendezvényeket rendezünk. Egy nagyon szép projekt, egy 3 éves, ez most már a második év, amelyben benne vagyunk. Na, mi írtuk meg együtt az igazgatónővel, leültünk az iskolába és a megyei inspektorátussal, az iskolai inspektorátussal, be voltunk a Molnárra inspektornővel, és együtt írtuk meg a projektet. Egy nagyon szép projekt, és tényleg a gyerekeink sokat nyernek ebből. Eddig sosem volt olyan, hogy mindenki belé legyen véve, na most minden belé van véve. Az iskolában van 2 tagozat, van román tagozat és magyar tagozat. Most mind a 2 tagozat belé van. Eddig nagyjából a román, mert ott voltak a szegényebbek, a román tagozat volt belevéve a projektokban. Na most sikerült, hogy mind a 2 tagozatot belévegyük, és a magyar gyermekek is érzik ezt ennek a projektnek a jó útját. Egy más projekt, amely csak az iskoláról szól, nagyon nagy hangsúlyt fektettünk az iskolára, mert én mondtam az előbb is, hogy nekem is, én tudom, hogy ez az egyetlen ami ki tud venni a szegénységből, a tanítás. Az iskola az a legfontosabb. Onnan indulunk, és aztán a többi jön magától, de az kell legyen a legfontosabb, hogy induljunk onnan, oda nagy hangsúlyt fektessünk rá, és azután én azt gondolom, hogy jó lesz. Csak annyi a probléma, hogy nem látszik ez most. De majd fog látszani 10 év múlva, vagy 15 év múlva, és majd fogunk örvendeni neki akkor. Mondom, ez a beruházás az iskolába, ez a Tárik Immobilier, itt is vagy 4 osztálytermet 100%-osan modernizálunk, digitalizálunk, ilyen intelligens táblákkal, laptopokkal minden gyermeknek. Szóval ez is egy szép projekt, amely meg van nyerve, egy olyan 560 000 lejs projekt, már mondom, alá is van írva a kontrakt, csak még várjuk, hogy tudjuk megcsinálni a megvásárlást a diákoknak. Alakított egy 100 filmos nevelet, aki tényleg fotbalozott Baróton, egy ilyen gyermekcsoportot, akik fociznak. Na, ez is egy nagy hangsúly fektetett a gyerekekre. Van egy foci csapatot, körülbelül 30-40 gyermeket tanítnak, és tényleg járnak edzeni ezek a gyermekek. Minden héten 2-szer van 2 edző, aki helyiek, akik elvégezték a sportegyetemet Csíkszeredában, Ópra Csongor és Gerő Adorján, ők vezetik ezeket az edzéseket. Egy nagyon szép projekt ez is. Ezt is finanszírozzuk minden évben, adunk 20-30 000 lejt nekik, hogy tudjanak menni idegenbe játszani, és autóra, benzinre, ilyesmire, ami kell. Nagyjából ezek voltak, amit meg tudtunk valósítani 3 év alatt. Az elkövetkezendő hosszabb távra milyen tervei vannak Ürmös község fejlesztését illetően? Most ami az idénre vonatkozik, amit az idén szeretnénk megcsinálni, van egy sportpályánk, egy ilyen műfüves sportpályánk, és azt szeretnénk betakarni, úgy egy ilyen ballonféleség, nem tudom, biztosan látott elnézést diákot szerezni rá azért, mert tényleg nem tudtuk használni is. Nagyon sok fiatalunk van,
és nincs hol el legyenek ők. És akkor az én elgondolásom szerint azt mondtam, hogy befödöm ezt itt a fotballpályát, és hogyha tényleg nem is fotballoznak, legalább beteszünk 2-3 pingpongosztalt egy izét, ahol tudjanak menni és töltsék el az idejüket, ne menjenek a Pökönérre, vagy hova mennek a mostani fiatalok. Igen, de mekkora pálya, tehát rendes? Igen, nem, műfüves mini focipálya. Mini focipálya. Van nagy fotballpályánk is, de nem használjuk, mert nincsen elég fiatal ahhoz, hogy fenntartsunk egy csapatot. Igen. De ezt a műfüves focipályát, ezt, hogyha befödjük, biztosan fogjuk használni. Igen. A fiataljaink. Tehát ez most már akkor a ez az idei költségvetésben bele van téve, most várom. Ez most már terve. Ez terv, ez idei terv, ezt remélem, hogy meg tudjuk csinálni. Egy játszótérre még van szükségünk Ürmösön, amely az is benne van a költségvetésben, és az is idei terv, mert mint mondtam, az óvodában van játszótér, de azt nem tudjuk használni, csak az óvodások, mert megvan, hogy ettől a kortól, eddigi korosztályig szabad csak használni. Na, itt ezt kell megcsinálni, ezt itt a játszóteret még az idén, ami még nagyobb projekt, ez a vízhálózat kicserélés, ez van, ez az Angel Salini. Na, ez is meg van nyerve, és van adva nekünk egy olyan 12 millió lej, hogy a régi vízhálózatot cseréljük ki. Na. Nekünk a régi vízhálózat 1996-ban volt betéve, és akkor csak utcai víznek, szóval nem, hogy mindenki vezesse be magának a vizet. Igen. Aztán kibővítették az emberek, lassan bevezették, most mindenkinek van víze, csak régi most már a rendszer is. Szakad ki itt, szakad ki ott. Értettem. Igen, rongálódik, mert fémből van, fémből is és az rozsdász. Most ki kell cserélni az egész vízhálózatot, és mondom már, elég jó sok pénz van adva, mert így sikerült. Nem is nagyon, az is fontos, hogy azt a hálózatot kicseréljük, de inkább az azutáni felújítás, mert én, ahogy csináltuk a projektot, ott voltam a projektíróval, és megkértem őket szépen, hogy mindig ott tegyék, ahol általában sánc van, vagy járda van, mert az úttestek még le vannak aszfaltozva. Ürmösön minden úttest le van aszfaltozva. Ez hogy ne törjük fel azt ott az aszfaltot, ne rongáljuk el, akkor azt mondtam, inkább a sáncukba vagy, és azt ott felújítsuk majd azután. Szóval minden cég, aki elront valamit, azt meg kell csinálni. Ezután akkor ezzel a projekttel azt mondtam, hogy legalább új sáncunk lesz, új járdánk lesz. Nagyon odafigyeltünk a projektírásnál, hogy ezeket a dolgokat tudjuk megcsinálni, mert sokat számít. A főút az nagyjából vége, az meg van csinálva, nagyon jól néz ki, nagyon szép. Most éppen a mellékutakat, ezeket kell még tényleg megcsináljuk úgy, ahogy kell. Mondom, az úttesttel nincsen probléma, aszfalt van minden. Tényleg elegáns és szép. Igen, egy szép kicsi község. Na, egy kicsit probléma van még a szemétnál, de odafigyelünk és szelektíven a szemet? Még nem. Igen, szelektíven, de így enyhén szelektíven. Úgy kellene, de még tanuljuk, hogy kell csinálni ezt. Na, de azon majd tanuljunk az embereket, bátorítsuk, hogy hogy hívják, hogy úgy szedjük a szemetet, és lassan haladunk előre. Van egy könyvtárunk, amelyik működik, és tényleg most van egy projektünk a kibővítésére, kaptunk egy olyan 5000 eurót, nem nagy összeg, de az is valami, hogy vásárolunk könyveket, laptopot és ilyen dolgokat, amiket meg kell csinálni. Nagyjából ez volna, amit szeretnénk csinálni. Még van tényleg egy projekt, amit azt is megcsináltuk, a SZEF-et, ezeknek a parkfotovoltaik, ez a fotocellás parkot, hogy ezután az összes villanyfogyasztást onnan kapjuk az energiát, a villanyenergiát. Hogy ne kelljen többet függünk az elektrikához, mert én azt nem szeretem, hogy függünk tőlük. Na, a SZEF megvan,
Éppen máma volt itt egy hölgy, akivel beszéltünk, hogy lássuk az implementáret, hogy tudjuk megcsinálni, és hogy tudjuk kérni, hogy tegyük le azt a finanszírozási kérést. Igen. Benne vagyunk. Időben vagyunk még márciusig, májusig le lehet tenni ezeket a kérvényeket, és remélem, hogy fogják apróbálni. Nagyjából ezüstmösről ez van mostani 2024-ig. A 2025-től arra felé még nem gondoltunk arra, de lassan fogunk gondolni, mert most várjuk a választásokat. Nem tudjuk, még nem döntötték el, hogy mikor lesznek ezek a választások, júniusban vagy szeptemberben, nem tudjuk, de mikor lesznek, akkor lesznek. Nagyon szépen köszönjük az interjút, és sok sikert kívánunk az elkövetkezendőkben az ön számára. Köszönöm szépen!